Képzelj el egy teljesen új élményt nyújtó nyaralást, olyan helyekre, ahová mindig el szerettél volna jutni, és minden alkalommal többet tapasztalni. Évente több tízezer ember utazik világszerte egyre többet, hasonló élményeket élve át nap mint nap. Ezek az emberek különböző életkörülményekből jönnek, és mind a világ legérdekesebb utazási közösségének, a Dream Trips-nek a tagjai. Egyedi vakációs csomagok megvásárlásával csak tagoknak elérhető előnyökre tehetsz szert. A Dream Trips tagsággal az utazás során a legjobb élményekkel gazdagodsz újra és újra. És mit jelent a kék jel, amelyen az áll, itt kellene lenned? Az elégedett emberek hangja, akik szerint itt a helyed, és új élményekkel kellene gazdagodnod. Kalandozz, álmodozz, fedezz fel többet! Ezeket a bámulatos képeket és videókat Dream Trips tagjaink készítették csodás Dream Trips üdülésük során. A Dream Trips tagok valós személyek, akik Dream Trip utazásaik során készített és kék jellel ellátott fényképeiket megosztják velünk. Lehet, hogy eddig még nem láttál ilyen jelet. A Dream Trippers tagok szívesen pózolnak együtt a Dream Trip élményeikkel, megosztva olyan közkedvelt közösségi oldalakon, mint a Facebook, a Twitter vagy az Instagram. A fényképek nevezetes tájakon, fontos sporteseményeken, a levegőben vagy a víz alatt készültek. Gyakorlatilag a világ bármely részén. Lássuk tehát a történetet. 2005-ben két barát azt kérdezte, vajon mi tartja vissza az embereket, hogy teljessé váljon az életük? Miért nincs még több ember, aki csodálatos élményeket osztana meg barátaival és családjával? A válasz az utazási tapasztalatok és a pénz. Ha az emberek meg tudnák engedni maguknak, hogy valóra váltsák álmaikat, biztosan többet utaznának. Ezért a két barát létrehozta a világ egyik legnagyszerűbb utazási közösségét. A Dream Trips két típusú tagsági csomagot kínál. A Gold és a Platinum bárki pénztárcájához szabott utazással, legyen az magán hétvégi kiruccanás, vagy akár hosszabb, szervezett kirándulás az egész család számára. This is my first time to see the ocean in real life ever. My daughter is having a blast. We created a lifetime of memories in just a couple of days. You should definitely be here. It was so much fun. I just got back from an awesome day on the catamaran with 50 of my best friends. Got to go snorkeling and jumping through like waterfalls. This is awesome. Vacation! I'm on vacation! Lazulj el a Karib-tenger partján, fedezd fel Ázsia csodás tájait, kóstold meg a helyi ételeket. Dream Trips Gold tagként ilyen első osztályú utazásokra számíthatsz. A legjobb üdülőhelyekkel, tengeri utazási vonalakkal, tematikus parkokkal és szállodákkal dolgozunk világszerte, és nagy gonddal szervezzük meg az utazásokat, hogy a legjobbat nyújtsák és csodás élményekkel gazdagodj. A legtöbb utazásnál a repülőtérről veszünk fel, és még bulikat is rendezünk neked. Olyan VIP előnyöket élvezhetsz, mint a magántúrák, luxus spa ellátás, vidám kirándulások. A Gold tagsággal páratlan világklasszis sporteseményekre, élő koncertekre és hihetetlen kalandokra juthatsz el. Akár külföldre utazol, vagy egy hétvégi kirándulást szeretnél az otthonodhoz közel, a Dream Trips lenyűgöző, felejthetetlen élményt biztosít. A Gold Dream Trips tagok teljes mértékben megbíznak a Dream Price Promise szolgáltatásban. Ha lefoglalsz egy Dream Trips utazást és 7 nap alatt találnál egy ugyanolyan utazást alacsonyabb áron, 100%-ban visszafizetjük az árát. A tagsághoz egy nagyszerű jegyfoglaló szolgáltatás is hozzátartozik, a Rate Shrinker. Nézzük, hogyan működik. Tegyük fel, hogy egy repülőjegyet vagy egy hotelszobát foglaltál le. Amennyiben az ár megváltozik a jegyfoglalás után, a Rate Shrinker automatikusan átfoglalja a jegyet a kedvező árba, és visszakapod a különbséget. A Gold Dream Trips tagság előnye, hogy ezt a hihetetlen technológiát használhatod az utazási helyfoglalások során. Egy másik nagyszerű előny a 24 hét Dream Trips Concierge szolgáltatás. Mindezek az előnyök a Gold tagság csomaggal csupán $50 kerülnek havonta. A nagyobb igényű utazó számára pedig ott van a Dream Trips Platinum csomag. A Platinum tagság a Gold tagsághoz viszonyítva további előnyökkel szolgál, exkluzív Platinum Dream Trips helyfoglalással és minden utazásnál különböző, csak Platinum tagoknak járó kedvezményekkel.
Még több csodálatos kedvezményben lehet részed, mint például a továbbfejlesztett Dream Trips alaputazások, spa diszkontok, zöld kártyák, üdülőhely hitelek és hotelszoba upgrade lehetőség, felvonójegyek, kiegészítő kirándulások és még sok más. A Platinum tagság olyan vonzó kedvezményekkel jár, mint a korai bejelentkezés, késői kijelentkezés, valamint felső osztályú repülőtéri transfer. A Platinum tagság kizárólagos előnyeit csupán havi $100 élvezheted. Especially this building behind us, it's so awesome. It doesn't even seem like it really exists. Now families get to be playing together. It's pretty awesome. Függetlenül attól, melyik tagságot választod, a Dream Trip közösséghez tartozol. Hihetetlen utazási élményekben lehet részed, sokkal alacsonyabb áron, mint más esetben, anélkül, hogy a kényelmed, stílusod vagy a szórakozást feladnád. És itt jön a legjobb rész. Minden dollárért, amit a tagságért fizetsz, Dream Trips pontok járnak, amelyeket további Dream Trips utazásra költhetsz el. Tulajdonképpen, ha most belépsz, 300 Dream Trip pontot írunk jóvá, már is élvezheted a tagság előnyeit, és elkezdheted tervezni a legelső, hihetetlen, romantikus, lélegzetelállító, az előbb látottakhoz hasonló Dream Trip utazásod. Here we are, day one, Kilimanjaro, first night sleeping in the tents. I gotta tell you, it was a pretty amazing experience. Olyan utazási közösség vagyunk, aki a tagjaira a legbüszkébb. Hagyomány nálunk a hozzájárulás és a visszaadásra való alapvető elkötelezettség. Célunk még több élményhez hozzásegíteni az embereket, hogy életük teljesebbé váljon. A World Ventures alapítvány tagok számára lehetőség nyílik helyi, globális non-profit szervezetekkel való közvetlen munkára, hogy pozitív változást hozzanak a világ legszegényebb gyermekei és azok közösségének. Tulajdonképpen tagként már sokat tehetsz, mivel a World Ventures alapítvány költségét 100%-ban a Dream Trip tagok által kifizetett díjból fedezik. 2014-ben az Amerikai Egyesült Államokban tagjaink $325,000 gyűjtöttek, és 13 Dream Courts épült fel. Guatemalában 53 palackiskolát építettek fel, és 51 Voluntourson vettek részt. Tagjaink a mai napig több ezer órát töltöttek önkéntes munkával 60 Voluntours keretén belül. Ezek az egyedülálló utazások lehetővé teszik, hogy a tagok életeket változtató projekteken vegyenek részt, világszerte számtalan gyermeken segítve. A tagok nagy része azonban elmondja, hogy amikor egy Voluntouron vesz részt, tulajdonképpen ők azok, akik a legnagyobb ajándékban részesülnek, a világ megváltoztatásából adódó örömben. It's been phenomenal. I just can't explain it. You can't put it on paper till you come and see these children and you come and work with an international team. And it's so great to be here and to share with these beautiful children and the teachers who have the heart to stay and care for these kids. It's unbelievable. I'm so glad I'm here. This has forever changed me. Célunk megadni mindenki számára az esélyt, hogy nagyszerű élményeket élhessen át, valamint pozitív irányba befolyásolni az emberek életét világszerte. Ne késlekedj hát! Függetlenül melyik tagsági csomagot választod, a Dream Trips lehetővé teszi, hogy valóra váltsd álmaid, és elkezdheted gyűjteni az életre szóló élményeket. Filozófiánk, hogy segítsünk az embereknek szabad és teljes életet élni. Alapítóink ezért hozták létre az említett utazási közösséget, hogy szebbé tegyék az emberek életét, hogy csodálatos és hozzáférhető, globális, helyi élményekkel gazdagodjanak nap mint nap. Alapítóink felismerték azt a nagyszerű lehetőséget is, hogy azokat az embereket pénzzel jutalmazzák, akik szebbé teszik mások életét. A Dream Trips a World Venture keretén belül működik, és azért jött létre, hogy az emberek teljesen újszerűen egyesítsék a munkát a szórakozással. Már a kezdetektől a World Ventures célja volt megmutatni, hogy meg lehet élni abból, hogy élsz. Ezt a módszert szeretnék megosztani, megmutatjuk, hogyan lehet hasznod abból, ha World Ventures képviselővé válsz. Ne feledd, ez teljesen opcionális, nem szükséges képviselőnek lenni ahhoz, hogy a közösség tagja legyél. Megértjük, hogy erre nem mindenki alkalmas.
Ha azonban jobb életminőséget és nagyobb jövedelmet szeretnél azáltal, hogy másokkal is megosztod ezt az ötletet, felajánljuk a Dream Trip, a világ legizgalmasabb utazási közösségének a terjesztési jogát. A világ egyik legnagyobb szervezett utazási csoport direkt eladójaként a World Ventures több mint 25 országban van jelen, és az átlátható üzleti eljárásnak, valamint a nyílt menedzsmentnek köszönhetően egyike lett a direkt eladási piac egyik legmegbízhatóbb nevének. Ez az üzlet bizonyítottan bárki számára elérhető, és nagyon egyszerűvé tettük, hogy másokkal is meg tud osztani. Ne aggódj, nem kell eladni semmit! A World Ventures azért dolgozik, hogy sikerüljön. Dolgozhatsz részidőben vagy szabadidőben, vagy ha a World Venture üzletből karriert szeretnél építeni, a megfelelő képzést, anyagot és az üzlethez szükséges eszközöket a rendelkezésedre bocsátjuk, hogy céljaid elérd. This is unbelievable. And here's the deal, if you guys really want to do this, if you want to do it in a big way, just make it happen. I joined World Ventures slightly over 4 years ago, and right now living the lifestyle that I always wanted, and I know that through World Ventures I'm able to get this lifestyle by putting in my effort, my time and everything. I think this platform can truly help ordinary people become extraordinary. Csupán $11 havonta és egy kezdő $100 díj, már is World Venture képviselő lehetsz, amely világszerte a direkt eladó utazási piac élén áll. Minél több Dream Trips tagot szervezel be, annál több jövedelemre tehetsz szert. Íme egy példa. Ha az első 28 nap alatt 3 Dream Trips tagot szervezel be, $100 jövedelemre tehetsz szert. Ha ezt követően csak egy tagot hozol, nem kell kifizetni a képviselői és tagsági díjat. Ha további 2 tagot szervezel be az első 28 napban, további $350 jövedelemre számíthatsz a bónuszokból. Gratulálunk! Az üzleted már is jövedelmező lett. Ha a hálózatodba egy hónap alatt 12 tag lépett be, megkapod a Wings and Wheels bónuszt, amely $300-nál kezdődik. Ne feledd, nem szükséges mind a 12 tagot beszervezni, csupán 5 tagra van szükség. Tegyük fel, hogy 6 személyt szerveztél be a hálózatodba. Ha mindenki csak egy személyt hoz be, a hálózatod már 12 személyből áll. Ahogy a hálózatod növekszik, úgy nő a jövedelmed is, havonta akár $900 is elérheti. Gondold át, mihez kezdenél havi $300-900-ral? Felhasználhatod a bónuszt életszínvonalad emelésére, akár egy luxus ezüstszínű BMW-re is lecserélheted autódat. Végül a hálózatodba belépő tagok által befizetett díjból %-ot kapsz. És mivel ez egy egész világra kiterjedő elképzelés, a keresési lehetőség is tekintélyes, még nagyobb fizetésre is lehetőség van. Ne feledd, ez egy valódi üzlet, amely időt és energiát igényel a céljaitól függően. Minél több munkát fektetsz be, annál többet kapsz vissza. I sat down, I listened, and it was the smartest decision I ever made to get involved with World Ventures. Now it's 5 years later, we basically have all the time freedom that we want, we have all the financial freedom that we want, we travel all over the world, we're able to do whatever we want, whenever we want. Szórakozás, szabadság és beteljesedés. Mindenben ezt a filozófiát követjük. Szeretnénk, hogy mindenki részesüljön abban a nagyszerű lehetőségben, hogy teljes életet éljen, több pénzt keressen és hozzájáruljon egy még csodálatosabb világ megalkotásában. Világszerte több százezren csatlakoztak hozzánk, téged is szívesen látunk. Legyél World Ventures képviselő még ma, és elkezdheted az utazást, szórakozz többet, élj többet, tapasztalj többet. You should be here.